Nagyon megütötted magad? Nem, kösz, jól vagyok. Na jó, figyelj, én mára befejeztem. Jó, üljünk ki, egy kicsit pihenjünk. Oké. Hol vannak a fiúk? Megkeressük őket, és együtt hazamegyünk. Remélem, itt vannak még valahol. De én meg azt, hogy nem szemetelnek. Ott vannak. Hát nekem még annyira nem megy ez a hátrafele menet. Miről beszélsz? Szerintem már tök jól megy. Meg hogyha nem megy, gyakoroljuk még. Hello, srácok! Ó, oh, hello! Hello! Hogy megy a gyakorlás? Egész jól, de még azért van hova fejlődünk. Miről beszélsz? Tök jól megy. Nézd! Megy. Na, ha eltalálok, milyen lesz a pálya? Azt hiszem, elhagytál valamit. Jaj, ne legyél már ilyen jó kislány, majd jönnek az utcasöprők és felveszik. Az utca nem szemetes. Tessék, dobd ki! Dobd ki, te, ha hagyjátok már abba! Ára, te pedig szedd föl! De az csak egy palack, ráadásul még kicsi is. Na, ebből most már elég. Persze kicsi a palack, de bármilyen kis szemét is óriási gondot okozhat. Ártalmas a környezetre, a fákra, a virágokra, a növényekre, és így az állatokra meg persze ránk is. És a szemnek se esik jól egy teleszemetelt utca vagy park. Hát, te meg ki vagy? Kuka Manó a nevem. Tisztaság, élhető és egészséges környezet. Ezért vagyok, erre nevelem a gyerekeket. Ők már elég sok mindent megtanultak tőlem, de a leckét azt hiszem neked is meg kell tanulnod. Milyen leckét? Elmesélem, mennyi mindent lehet kezdeni ezzel a flakonnal. Hallottatok már a hulladék piramisról és annak öt lépcsőjéről? Már a fáraók is szemeteltek? Nyilván, bár annyira biztos nem, mint az emberek manapság. De a hulladék piramisnak nincs köze a fáraókhoz. Ahhoz viszont nagyon is, hogy mit kezdünk a hulladékkal. Miért ilyen fontos a hulladék? Á, nem a hulladék a fontos, hanem hogy mit kezdünk vele. Hulladék mindig volt és mindig lesz is. De a régi korokban többnyire csupa lebomló szerves anyagból állt, manapság viszont rengeteg olyan hulladék keletkezik, amelynek anyaga mondhatni halhatatlan. Vagyis nem, vagy csak nehezen bomlik le, ezért a környezetre káros hatással van. A saját életünket veszélyeztetjük, ha nem foglalkozunk eleget a hulladékkal. Gyerünk! Kalandra és útra fel! Mennyi szemét? Nem is gondoltam volna. Akkor hogy fogsz csodálkozni, ha még számokat is mondok? Számokat? Szerintem Manócska arra gondolt, hogy mennyit szemetelnek az emberek. Jól látod, pontosan erre céloztam. Budapesten évente több hegynyi hulladék keletkezik, aminek harmada ide kerül. Ez nagyon sok. Nem lehet ezen változtatni? Persze, hogy lehet. Minden csak rajtunk áll. Ha kevés olyan terméket veszünk, ami a szemétben köt ki, vagy ha külön válogatva gyűjtjük a hulladékot, akkor ide is kevesebb kerül. És mit csinálnak itt a sok szeméttel? Hát elássák. Ennyire azért nem egyszerű. A hulladéklerakás áll a piramis legalján. A hulladékot egy különleges fóliával szigetelt gödörbe helyezik el, amely előbb-utóbb, ahogy gyűlik a sok szemét, egy hulladékhegyé válik. A hulladékokból távozó gázokat összegyűjtik, és egy gázmotor segítségével elektromos áramot állítanak elő belőlük. Na, gyerünk tovább! Hú, milyen magas kémény. Megérkeztünk a fővárosi hulladékhasznosító műhöz. Gyertek, menjünk beljebb. Itt is történik valami a sok hulladékkal? Bizonyám. És ennek van valami köze a hulladékhasznosításhoz? De van ám. A keletkezett hulladékot égetés során energetikailag hasznosítják, ami azt jelenti, hogy távhő, tehát fűtés és villamos energia keletkezik belőle. És mint hulladék megszűnik létezni. Ez valami új dolog? Dehogy. Ez az üzem már több mint 30 éves. Viszont jelenleg ez az egyetlen ilyen erőmű Magyarországon, Európában pedig több mint 400 van belőle. És lesz több is? Reméljük. Hiszen az mindenkinek jó, ha a hulladékból energiát nyerünk. Ez szanyadik szintje is a piramisnak? A második. Úgyhogy most tovább is megyünk. És mi következik most? Az újrahasznosítás. Áron, látom, te is megittad. Már rég. Na, addig kidobom.
Lassan a testtel, fiatal emberek! Nem tudjátok, hogy bizonyos hulladéknak tűnő tárgyak újjá tudnak születni? Hát ezt meg hogy értesz, Kukamenó? Hát úgy, hogy a kezedben levő műanyagpalackot egyáltalán nem mindegy, hogy hova dobod ki. Miért? Mert bizonyos anyagokat újra lehet hasznosítani, új tárgyakat lehet belőlük készíteni. Például ebből a műanyagpalackból különböző eljárások útján újra palack lesz, vagy valami más. Olyan ez, mint egy kis varázslat a felnőttek világában. De akkor hova kell dobni? Mit csináljunk vele? Ahogy mondtam, a műanyagpalackot és a fém italos dobozokat a sárga fedelű kukába, illetve a sárga színű gyűjtőszigeti tartályokba lehet dobni, hogy elinduljanak a hulladékok hosszú, kalandos utazásukra, amelynek végállomása lehet, hogy épp a te kezedben lesz, mondjuk egy műanyagfagyis doboz formájában. Figyelj, látom, itt van nálad egy újság. Számodra is érdekes lehet ez a beszélgetés. Nézd csak! Ez az újság újrahasznosított papírból készült, vagyis nem csak a műanyag és a fém, hanem a papír is meg tud újulni. Hát az meg hogy lehet? A papírgyárak a használt papírból újra könyveket és újságokat tudnak készíteni. Mint tudjátok, a papírgyártáshoz sok fára van szükség. Tehát minél több használt papírt tudunk összegyűjteni, annál több fát tudunk megmenteni a számunkra, a jövőnk számára. Hova dobjam ezt a használt újságpapírt? A tiszta, tehát nem zsíros papírt a kék fedelű kukába, illetve a kék színű gyűjtőszigeti tartályba lehet bedobni. Tegyetek ti is így, mert sose felejtsétek el, hogy ezzel a fákat védhetjük meg. Rajtuk keresztül pedig az állatokat is óvjuk, és a tiszta levegő is tovább áll rendelkezésünkre itt a földön. Most pedig futás a negyedik szintre! A piramisunknak már majdnem a legfelső szintjén vagyunk. Na gyertek, nézzétek meg ezt a szép udvart és ezt a szép épületet. De hol vagyunk egyáltalán? Egy szemléletformáló és újrahasználati központban. És mit lehet itt csinálni? Mire jó ez az egész hely? Ennek a helynek több feladata is van, és sokat segít Budapest hulladékgazdálkodásában. Nézzétek, ez itt egy hulladékudvar, amely az újrahasznosításban játszik fontos szerepet. Erről beszéltünk előzőleg is, a műanyagpalack és a papír esetében. Annyi a különbség, hogy ide sokkal több fajta külön válogatott hulladékot lehet behozni. Mint például? Különböző fémeket, üvegeket, elektronikus, elektronikai hulladékokat, fénycsöveket, veszélyes hulladékot és sok-sok minden mást. És mi ez az épület? Mi van itt benn? Itt is hulladék? Na végre itt már nem hulladékok vannak, hiszen ahogy közeledünk a piramis teteje felé, egyre kevesebb hulladékkal találkozunk. Az épületben egy hatalmas újrahasználati raktár található. Újrahasználat? Az ugyanaz, mint az újrahasznosítás? Dehogy is. Itt az a lényeg, hogy nem kell minden olyan holmit kidobnunk, ami már nem kell. Például lehet ez egy ágy, egy szekrény, vagy éppen kinőtt ruhák, használt játékok. Ahelyett, hogy kidobnánk ezeket a lomtalanításkor, be lehet ide hozni, és ha még használhatók, akkor mások elvihetik, ha szükségük van rá. És kik jönnek be ide? Tudjátok, vannak olyan emberek, akiknek nincsen olyan sok pénzük új dolgokat vásárolni, és szívesen veszik a használt holmikat, eszközöket. Akkor ide én is behozhatom a megvont dolgaimat? Persze. Ha más még tudja használni, akkor mindenképpen. És mit lehet itt megcsinálni? Itt egy oktatóközpont is található, ahol olyan gyerekeknek tartunk előadásokat, foglalkozásokat, mint amilyenek ti is vagytok. Fontos dolgokat tudhattok meg itt a hulladékgazdálkodásról, a környezetvédelemről, a környezettudatos gondolkodásról, és részt vehettek olyan kézműves foglalkozásokon, ahol mindenféle tárgyakat készíthettek hulladékokból, fölöslegessé vált holmikból. Most pedig futás a piramis legtetejére! Kukamenó, te azt mondtad, hogy a hulladékpiramisnak 5 szintje van. Hogyha jól számoltam, eddig csak 4 volt. Mi lenne az 5. Jól van, látom, figyelsz. A piramis csúcsán a megelőzés áll. Tehát megelőzzük, hogy hulladék keletkezzen? Így van. Ahogy az én szakmámban mondják, az a legjobb hulladék, ami nem is keletkezik. Hát ez meg hogy lehet? Például azzal érjük el, hogy megtanítjuk az embereket arra, hogy a mindennapi életükben kevesebb szemetet termeljenek. Azt meg hogy? Amiket már részben mondtam is nektek. A hulladékot külön válogatva gyűjtsük. Vásároljunk tudatosan, kerüljük a sok-sok csomagolóanyagot, és lehetőleg hosszú élettartamú termékeket vegyünk. Tudatosan kell élnünk. Így is van. Hát akkor én ezt elviszem egy szeretlív hulladékgyűjtőhöz. Nagyon helyes döntés. Sajnálom, hogy szemeteltem. Nézd a jó oldalát, ha nem dobtad volna el, ma nem tanultuk volna semmi újat. Szegény természet, hogy bír minket elviselni, amikor mi ennyit szemetelünk? Hát, nehezen.
A természetben ugyanis nem keletkezik hulladék. Ott minden a körforgás része. Amit az egyik élő szervezet kibocsát, az a másik élőlénynek a tápláléka, az energiaforrása. Na de ez már egy másik történet.